igazság szerint sokszor nem előadásokra van szükségünk, hanem gyakorlatokra. Mert könyvekben mindent lehet elolvasni, hiszen már nincs az a téma, amit már nem lehet olvasni. De mindig ez a kérdés, hogy hogyan. És mindig az a fontos, hogy hogyan. De azért egy picit beszéljünk arra, hogy most miért itt vagyunk. Tehát valami miatt ide jöttünk, ugye? Hogy szeretném megismerni benneteket egy kicsikét, hogy mi az a téma, ami benneteket legjobban érdekel. Mert az én előadásom címe az volt, hogy a szerelem taója. A szerelem taója, a tao mint egy útmutatás, mint egy valami, ami fontos, ami tanít minket valamire. Hogy miért pont ezt választottam, én kínai iskolában nőttem fel. Hát ha itt vagytok, gondolom nem véletlenül vagytok ide, hogy ide jöttetek a Carla Gálit meghallgatni, akkor lehet, hogy egy picit többet is tudjátok róla. Vagy nem, akkor egy kicsit mesélek magamról. Én eredetileg Oroszországban születtem. És nagyon kicsi voltam, 7 éves, amikor a szüleim beadtak egy kínai iskolába. Abban az időben, 50-es években Oroszországban létrehozták egy ilyen kínai kis egyetemeket, kis iskolákat, ahol majd későbbre diplomata gyerekeket képezték, mert jó kapcsolat volt. Ma akkor láttak előre, ami most érkezett meg, hogy a Kína hódítja a világot, és én már nagyon kicsi korom ott jó beszéltem kínaiul, keleti filozófián nevelkedtem. Tehát azóta is minden könyvben, minden írásban, mindenhol a Tao, az útmutatás, mert ezen belül is ebben nevelkedtünk. Tehát keleti filozófia, példabeszéd, ez volt számunkra a tanítás. Tanárok úgy beszéltek hozzánk, hogy elmondtak egy gondolatot, és hozzátettek egy példát. És akkor példán keresztül lehetett nagyon sok dolgot megérteni, és aztán gondoltam, hogy ha már kezdek veletek beszélgetni, akkor biztos egy példát fogok én is mondani, mert számunkra ez természetes. Ezért volt az a szó, hogy taója, a szerelemnek is van taója, a szerelemnek is vannak szabályai, és ha erről fogunk beszélgetni, de először hadd mondjam nektek az első taómat, mert ez egy annyira fontos számomra. Biztos tudjátok, hogy családállítással is foglalkozom, és nem csak csoportos családállítás, hanem egy ilyen személyre szóló, ami nagyon izgalmas, én kis bábokkal dolgozom. Én 6 évig tanultam a Hellingernél, és többi minden német tanáromnál, és amikor diplomavizsga előtt, ez volt egy pár évvel ezelőtt, ilyen szakma előtt ültünk, ilyenkor ül mellettünk a tanár, és téma. Azt mondja, jó, mondom, engedd meg, hogy egy taót szokás szerint mondjam. Azt mondja, persze. Na és akkor az a kis taó arról szól, szerelemről, hogy egy kis háromszögecske áll az erdő szélén. Áll és várakozik. Már régóta várakozik. Nincs senki, nem jön senki. Egyszer látja az erdőből, kigurul egy gyönyörű szép nagy kör. Kigurul és górul lefelé. Látja a körön belül, van egy kis cikkely. Mi üres, gondol magában. Ez nekem szól, ez az enyém. Megállította, megállt a nagy kör, bekireckedett, beült, háromszögecske pont a cikkelybe, pont nagyon jó. Gurultak is egyet, kettőt, hármat, kiesett belőle, mert kicsi volt ez neki. Valahogy nem volt komfortos. Megint áll egyedül az erdő szélén. Várakozik szomorúan, nincs semmi, nem jön. Egyszer megint hirtelen egy gyönyörű nagy kör. Megint látja benne egy cikkely, bekireckedett, beült. Hát lötögött benne, kiesett belőle nagyon gyorsan. Kész, kiborult. Megint állt, az erdő szélén fájoskodik sokszor, mert nagyon meleg van, nem talál magának a helyet. És egyszer csodák csodájára olyan kör gurul, amit még életében nem látta. Gyönyörű, óriás, magabiztos, elegánsan kigurul, és úgy gurul magába. És ahogy odaért hozzá, látja, semmi nem hiányzik belőle. Teljes tökéletes kör. De azért megállította. Állj meg, én vagyok az a valaki, akit egész életedbe kerestünk. Én várok rád, állj meg, kérlek. Megállt a kör, és kérdezi, hogy mit szeretnél. Hát szeretnék beülni, és veled együtt gurulni. Ránézett a kör, és azt mondta, nem, nagyon sajnálom. Majd ha te is ilyen szép nagy kör leszel, akkor esetleg gurulhatunk, de csak egymás mellett, és nem egymásban. És így elmondtam, és
és így ülök. Tanár is mellettem ül csendben, én is csendben várok, hogy azt mondja. Mondom, no is, folytathatjuk? Rám néz a tanár, azt mondja, mit folytathatjuk? Te már befejeztél. Képzeljétek, a lányok, úgy megharagudtam a tanáromra, hogy 3 hónapig nem beszéltem hozzá. Azt mondja, befejeztél. Mondom, hogy befejeztél? Hát ez volt a te állításod. Majd 3 hónap után megértettem, hogy ez az én árspoetikám. Én így gondolkodok. Tehát én csak akkor érzem jól magam, hogy mellettem egy férfi, aki teljes kör. És ha én is ugyanúgy viselkedek mellette, és nem ülök be oda, hogy kiguruljak, vagy kiessek, és akkor megértettem, ha tudatában vagyok ennek a dolognak, akkor sokkal könnyebb tudok majd az életbe boldogulni. És nem fogok csak úgy keresni és állni az úton, na vagy kiesek, vagy bármi történik, tehát nekem akkor keresni kell egy tökéletes kört. Mert magamat annak tartom, hát ez a jó, tehát az én kép. És itt jön a szerelemhez, annyira fontos nekünk az én kép. Az én kép felismerése, hogy ki vagyok, honnan jövök, mit akarok, nagyon fontos. Nekem 3 hónapba került, amit megértettem, és megköszöntem a tanáromnak, hogy de jó, hogy rávezettél erre, hogy hiába én keresek, ha nem vagyok tisztában magammal. Kereshetek örökig. De ha tisztában vagyok, akkor tudom, hogy mit keresek. Ugye tudjátok a szerelemben, hányszor van olyan, hogy kell nekem valaki. Hát én nagyon sokat dolgozom fiatalokkal, és akkor megkérdezem, amikor párkapcsolati probléma, no és milyen legyen a férfi? Tudjátok, hogy mi a válasz? Szép. Az az első. Igen. Néha magas, mondjuk igen. Jómódú, pénze legyen, biztonság legyen mellette. Mondom, és még az még nagyon jó. Hát, hogy tudjon adni, mondom, jó. És akkor még mi? Hát, hogy babusgasson. És még mi? Hát, hogy mindig cirolgasson, szeretgessen, puszilgasson. Mondtam, hogy szerintem apukád legyen így. A teljes kör az olyan, hogy mellette gurulhatsz, ha te is teljes vagy. Az apa legyen az, aki mindig ad. És az apa ad, én kapok, és még továbbadok, ugye? Hát a családállításnak ez a fontos, egyik legfontosabb törvény. Sokszor úgy vagyunk vele, és hogy belegondolkodunk mi is magunkba, mindig ott van az a gondolat. Adjon, szeretgessen, babosgasson, biztonság legyen mellette, nem tudom elengedni. Hányszor úgy vagyunk, hogy melyiket szeressük, ugye? Előfordul, hogy ez is jó, az is jó. Amikor kettős jó, nem tudok eldönteni. Ettől a férfitől azt kapom, biztonságot, nyugalmat. Ettől a férfitől kapom izgalmat, kreativitást, kalandot, szexet, és mind a kettőt kell. És hogy lehet ezt a kettőt egybegyűrni? Nehéz. Egybegyűrni nem lehet, valamelyiket elengedni. Tegnap dolgozok valakivel, 2 lány között szegény kevergődik. Egy helyes fiú, fiatal. Egyiket nagyon szeretik, nem tud elengedni. A másikkal mindig megéli azt a jó kis vágyakozás, azt a adrenalin emelést. Csodálatos vele szexben is. És ha egyik lányjal, akkor nem tudja elengedni, de vágyakozik a máshoz. Ha a másik mellette van, akkor mindig jó, de az megint kell. Szegényke nem tudja, hogy mit tegyünk. Hát meg kellett volna nézni, hogy a gyökerekben mit történik. Nagyon sokszor ilyen helyzetben, amikor elválnak a szülők, és a fiú úgy érzi, hogy az édesanyát az apa megbántotta, és végig az egész életen keresztül bántotta, akkor a fiú fellép az édesanyának, kis hercegének. Ő védelmezni fogja. Örökké mellette lesz. És ha mellette lesz, akkor egy lány, aki biztonságot nyújt, akit nem tudja elengedni, pontosan az a bizonyos mama, akit soha nem lehet elengedni, mert egyszer már fájdalmat okoztak neki. Az lenne a szerelem, az a lány, de a mamát nem lehet elengedni. És így szegényke nem tudja, most melyiket válassza. Ismerős?
Vagy ti még nem voltatok ilyen cipőben? Ja jó, már én voltam. Igen, te is jól van. Igen, van ez ilyen, hogy nehezen tudok dönteni. Pont most írom a következő könyvemet, és pont benne van az a jelenet, hogy mikor nehezen tudunk dönteni, és hogy mitől. Ugye kvázi mind a kettő jó, és mégsem tudok elengedni valakit. Pontosan, mert ott van valami fájdalom, gyerekkori fájdalom, és meglátjuk, hogy vagy apukát elhagyták. Én most már nem hagyom ezt a fiút, mert őt már valamikor az édesanyja ott hagyta. Vagy a felesége, vagy bárki. Tehát én kitartok mellette, de ez az apa, ez nem a férj. Vannak ilyenek, ugye? Szerintem a szerelmet megtalálni, az a fontos. Ugye megtalálni azt a kapcsolatot, ami teljesen kiegészít téged, mint a kör. Tehát, hogy pontosan, hogy melletted tudjál úgy gurulni, hogy egyformán vagytok, és nagy boldogságot tudtok egymásnak adni. Hogy a kapcsolat, biztos ti is tudjátok, hogy a kapcsolat csak akkor kezd működni, ha a kiegyenlítés, a kapni-adni törvény működik. Eszembe jut most egy tanárunk, aki mesélt a saját feleségéről, és a tanárom nagyon sokat dolgozott, állandóan, folyamatosan, ilyen, még szombat-vasárnap is, de nagy szerelemben van ezzel a fiatalabb lánnyal, és az esküvő napján saját kertből hozott neki óriási csokorrózsát. Ő maga lement a saját kertjébe, levágta, ahogy tudta, megkötötte, és nagy piros csokorral ment az esküvőre. Meg is volt az esküvő, nagy szerelem, minden rendben van. Egy idő után valahol kis törést érzi a tanár, a feleségének néha-néha rossz kedve van, néha-néha valamit megjegyez, valamit szól, beleszúr oda, elindul valami törés. Hát ő az, aki nagy családállító, érti az emberek nyelvén, jó kommunikál, megkérdezte. Ez különben egy jó tanács. Megkérdezte, hogy miben bántottalak, ez a kommunikáció, ami nagyon hiányzik sokszor a kapcsolatokban, ugye? Hogy mindenki megtartja saját magának a fájdalmat, ott van az megsérted én, és nem mondjunk ki, hogy mi a bajod, pedig ki kell mondani. Megkérdezte. Mondd drágám, mi a bajod? És a lány kidögte, hogy anó, amikor feleségül vettél, akkor te nem mentél virágot venni, mert erre nincs időd. Tehát nem voltak képes rám szánni egy kis időt, inkább lementél a kertbe, és hiába saját rózsák, hiába szépek voltak, de ez könnyű megoldás volt. Már ennyi ideig benne van ez a fájdalom, ez a szalka, az a kis vasmacska, úgy szoktam mondani. És megkérdezte, és ez egy nagyon fontos, mindig meg kell kérdezni, mondd drágam, mi lenne az, amivel ki tudnám egyenlíteni ezt a fájdalmat? Mondd, mit szeretnél, ami neked is jó lenne, hogy akkor érezni, hogy visszafizettél. És akkor én megfizettem érte. És akkor energetikailag is kiegyenlítés történt, és neked is jó, és nekem is jó. És azt mondta a lány, gondolkodok egy picit, egyszer reggel fölébredt, és azt mondta, tudod, mit szeretnék? Mondjad, mindent megteszem, bármit. Utazás, bundát, vagy bármit. Mondjad, hogy mi az, ami téged úgy megnyugtatna. És azt mondja, nem sok dolgot szeretnék. Most minden vasárnap, reggel 10-kor, amikor fölébredek, szeretnék látni az éjjeli szekrényemmel egy kis fehér csokor rózsát, frissen. De úgy kötött, mintha az esküvőn. Képzeljétek el, ez ekkora pofon volt szegény tanáromnak, mert pont neki az, ami nehéz. Elmenni korán, megkötetni, fehér rózsát kiválasztani, fehér szalagot hozzákötötni. Tehát ez majdnem egy óra, és ez minden vasárnap, és azt mondja, fél évig legalább ezt kell csinálni. Akkor már jól fogom érezni magát. Meg is történt. Azóta soha semmi problémájuk nem volt, mert azonnal tudtad, hogy kéne ezt a kiegyenlítést létrehozni. Ez nagyon fontos. Mert ha valakinek valami fáj, nem véletlenül. Valami nincs feldolgozva. Ki kell egyenlíteni. És akkor egész más energia fog működni kettőnk között. Akkor úgy éreztem, hogy én is megkaptam, vagy visszafizettem. És akkor úgy jó a lelkünknek, egy ilyen béke lesz. Megnyugodtunk. De ha fordítva lesz, ha valaki nekem okozott valami problémát, és én folyamatosan ezt a problémát nem tudok megoldani, mi történik? Akinek okoztak problémát, az itt marad, bocsánat, az emelkedik,
és aki problémát hozott létre, az lent maradt. És egy nagyon nagy távolság lesz közöttük. Tehát mindenképpen kell kiegyenlíteni, hogy egy ilyen legyen, és ha valakinek valamit ad, jót vagy rosszat, kicsit felemelkedett, a másik érzi a távolságot, ő is ugyanennyit ad, és még egy picit többet. És így folyamatosan ilyen lilipokáig fog menni a kapcsolatban. És ez egy nagyon-nagyon nagy technika. Figyelni arra, mert kapcsolatokra is figyelni kell, ugye? Hogy a szerelem meglegyen, megmaradjon, folyamatosan azt a tüzet éberen kéne tartani. Mert ez a bizonyos kis lány kell, hogy ott legyen, és kicsit fújni kell, felfújni ezt a tűzet. Figyelni kell arra, hogy ott legyen valami, ami nagyon fontos.